Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. A Kispest ellen 7 góllal nyert a kisvárdai kézilabda csapat. Salgótarjánban is győzni tudott a Nyíregyháza Blue Sharks. Szikszai Róbert is indul a hétvégi dobó Európa kupán. Elvesztette hazai veretlenségét a nyíregyházi kosársuli. 2 érmet szerzett Veres Amarilla az év első világkupa versenyén. Megszerezte első tavaszi győzelmét a Nyíregyháza Spartacus. Megszerezte harmadik győzelmét a kisvárdai női kézilabda csapat. Az NBA 15. fordulójában lejátszott mérkőzésen Dévényi János együttese 29-22-re verte a Kispestet. Tudtuk, hogy nem lesz könnyű mérkőzés, ugye szerettünk volna valóban ettől magabiztosabban nyerni, de az első fél időben valahogy a bal szárnyunknak a védekezése az igen erősen kívánni valót hagyott maga után. Ezt a másik fél időre sikerült orvosolnunk, viszont jól is jöttünk ki a másik fél időre, mindjárt 6 gól lett a különbség, ott viszont olyan bosszantó egyéni hibákból hagytuk magunkra visszajönni a Kispestet, aki be is lelkesedett, és végül is elég szoros közönség szórakoztató mérkőzés volt, aminek tulajdonképpen a végre egy végjáték, amit be mi jöttünk ki jól. Köszönhető ez természetesen annak, hogy Berci barátom is mondta, hogy azért sokkal jóval hosszabb kispadunk van, illetve pont emiatt kellettek ezek az erősítősek, ugye Tóth Gabi, illetve Adrián, illetve a Hanna érkezésével azért sokkal variálisak lettünk, én úgy gondolom. Lesz ez még jobb is, de azért tudomásul kell venni, az a két játékos tulajdonképpen egy hete edz együtt a csapattal. Még jobban össze kell csiszolódni, és akkor én úgy gondolom, hogy valóban el tudjuk érni azt a célt, amit szeretnénk a tavasz során. És ami pozitívum nagyon a mérkőzés, másik fél évben 9 gólon tudtuk tartani az ellenfelet. Én azt gondolom, hogy papírforma eredmény született, gratulálok a Kisvárdának a győzelemhez. Elolvasva a felkészülésről szóló és az általunk is elvégzett munkát, én az mindenképpen nagy csatára számítottam. Az, hogy 7 gól lett közte, azt én nem érzem reálisnak, mert a végjátékban azért egy kicsit úgy elbizonytalanodtunk, teljesen felesleges, hiszen 23-22-re hoztuk 51 néhány perc alatt a mérkőzést. Azt gondolom, hogy a két csapatnak a lehetőségeit és a céljait figyelembe véve ez egy jó eredmény itt idegenben. Persze nyilván nem egy vereség, az nem lesz sohasem egy fantasztikus eredmény, de hát azért elolvasva a nyilatkozatokat, hogy 10 gól fölött kell nyerni, meg egyebeket, én azt gondolom, hogy mi ennek azért amennyire lehetett ellenálltunk. Első fél időben elég jól kézilabdáztunk, de ott olyan nyomás alá kerültünk, amit én nem értettem, teljesen feleslegesen. Második fél időben azért kijött az, hogy az egyéni képességek terén azért igen jól áll a kisvárdai keret. Gondolhatunk itt a frissen igazolt magyar játékosokra, vagy gondolhatunk itt Mária Gedröitre, aki nagyon jól szállt be a végén a mérkőzésre. Én a saját csapatomnak gratulálok. Én azt gondolom, hogy ez már valahol augusztusban el lett döntve, hogy ki merre és meddig juthat. Nem kell ezért nekünk haragudni, nekünk valóban kisebbek lehetnek a céljaink és a lehetőségeink, mint a hazaiaknak. Azt gondolom, hogy őtőlük elvárható volt az, hogy ezt a mérkőzést megnyerjék. Jó a sorsolásuk, tehát azt gondolom, hogy még elérhetik azt a célt, ami minimálisan szükséges ahhoz, hogy tovább tudjanak lépni. Nekünk pedig az egyetlen célunk az, hogy egy jó csapatot építeni és megpróbálni még egyszer az NB1-es szereplést kiharcolni. Nem könnyű nekünk, hiszen azért néha kapunk nagy pofonokat is. Mai, hál' Istennek, az nem volt egy olyan pofon, amiből nem lehetne felállni. Sajnálom egy kicsit, hogy ott 23-22-nél mi bizonytalanodtunk el, pedig hát nem nekünk kellett volna. Még egyszer gratulálok, örülök, hogy lejátszottuk ezt a mérkőzést. Salgótarjánban is győzni tudott a Nyíregyháza Blue Sharks. Az NB1B 18. fordulójában lejátszott mérkőzésen a kék cápák 85-82-re nyertek a Nógrádi együttes otthonában. Nagyon értékes győzelem volt, tudtuk, hogy nehéz mérkőzés lesz, mert a Salgótarján az életért küzd, tehát az utolsó előtti helyen áll, kiesés ellen hajt. Tudtuk, hogy nagyon keményen fognak védekezni ellenünk. Sajnos ebbe partnerek voltak a játékvezetők is, de az a lényeg, hogy nyertünk, ez volt a legfontosabb számunkra. Mivel tudtunk fülei kerekedni? Mi volt az, ami miatt összességében mégis megnyertük a meccset? Jobban tudtunk koncentrálni a végén, az erőlétünk sokkal jobb volt, mint az övéké, illetve, amit a szezon alatt megszereztünk
az ilyen mérkőzések kapcsán, mint például az Óbudai Kaszások irengeni meccsen, ott nem tudtunk úgy koncentrálni, rutint szereztünk, és talán ezzel tudtunk most nyerni. Lehet azt érezni, ugye pont a rutin miatt, hogy most már olyan helyzetekben sem esik pánikba a csapat, amikor szükség van a hideg fejre, a higgadságra. Így van, és egyre jobban csapatként játszunk, mindenki kiveszi a részét a csapatmunkából. Bár most a védekezésünk nem működött olyan jól, mint ahogy szokott, de az olyan, hogy nyertünk. A Continental Arena elfoglaltsága miatt nem hétvégé, hanem jövő hét kedden játszik a csapat. Mennyiben alakítja át az edzés munkát? Annyiban, hogy kicsit tudunk regenerálódni, kicsit tudunk odafigyelni a fiú kondíciójára, ugye a kisebb sérüléseket ki tudják pihenni, és mindenképpen nyerni szeretnénk kedden, ugye, mert ha nyerünk, akkor az azt jelenti, hogy biztosan négybe vagyunk már. Nagyon sokszor elhangzott már ezzel a bajnoksággal kapcsolatban is, hogy idegenben nagyon nehéz élni, nektek Salgótarjánban sikerült egy olyan meccsen, amely egy ideig úgy tűnt, hogy maga biztosabban lesz meg. Hogyan éltétek meg belülről a meccset, milyen volt? Idegenben mindig nagyon nehéz. Hál' Istennek a szezon második felében az összes kulcsmeccset eddig be tudtuk húzni idegenbe, Békéscsend, Tiszaújvárosban, Honvéd ellen, és most is. Jól kezdtünk, ez mostanában egyébként jellemző ránk. Jól kezdtünk, de idegenben, pláne Salgótarjánban nem könnyű egész meccsen 20 ponttal vezetni. Én megmondom őszintén, számítottam kisebb hullámvölgyre. Ami én nem akarok a játékvezetők tevékenykedésével foglalkozni, de fal problémáink voltak, agresszíven játszott a Salgótarján, és ezt engedték nekik, és a negyedik negyed elején, illetve a harmadik negyed végén kicsi felforgatott csapatokkal kellett pályán lennünk. Ők találtak egy-két szerintem szerencsés három pontos, a közönség hangja is megjött, lelkesebben játszottak, de tudtuk kezelni a helyzetet, helyén volt a szívünk és a kezünk is, úgyhogy meg tudtuk tartani az erőnyünket a végén. Sorozatban 5. győzelmét aratta a bajnokságban a csapat, mennyire biztató ez a hátralévő meccseket tekintve? Mint mondtam múltkor is, és ez most is tartom, hogy jó formában vagyunk, jön most papíron egy könnyebbnek tűnő meccs, a MAFC 2 a tabella legalján van, ha jól tudom, ők érkeznek majd jövő hét kedden, az egy kötelező győzelem, de mindenki tudja, hogy a kötelező győzelem az mindig nehéz szokott lenni, és utána van a két nagyon fontos rangadónk, a Hódmezővásár és a Miskolc ellen, remélem ki tud tartani majd a jó formánk, és egy nagyon jó hajrával akár még a második helyen is végezhetünk a tabellán. Nyíregyházi résztvevője is lesz a hétvégi Dobó Európa Kupának. A diszkoszvető Szikszai Róbert edzője Kerekes László társaságában utazik a Spanyolországhoz tartozó Kanári-szigetekre. Első verseny lesz, hogy mindenféleképpen egy ilyen felmérő jelleggel, egy olyan 58 méter, 59 méterre elégedett lennénk. Ugye egy olyan 28 fok körül van kint a hőmérséklet, tehát az ideálisabb lesz, mint itthon. Most kezdtük a dobásokat, egy olyan másfél hete, eddig bent végeztünk erősítő munkát, illetve szögdeléseket, úgy érzem, hogy jó állapotban vagyok, úgyhogy már reménykedem, hogy jól dobok. Erre az évre mi a célkitűzés? Az egyén csúcs az a 63-20, azon szeretnék javítani, 65 méter a VB-re szint, azt szeretném megdobni, de az idei főverseny az az Univerziádé lesz, amire nincs szint, úgyhogy remélhetőleg oda az indulásom biztosítva lesz, és ott szerintem egy olyan 62-63 méterrel akár dobogóra is lehet állni. A hazai riválisok hasonló körülmények között készülhettek, mint ti. Mit tudsz a külföldi riválisokról? Edzőtáboroznak ők Dél-Afrikában voltak a többiek, ahol mi megyünk most oda, Portugáliába edzőtáboroznak, úgyhogy hát most vagyok elsőves felnőtt, úgyhogy itt már azért elég nehéz, most felzárkózás időszakában leszünk, de olyan 65 méter körül dobálgatnak idén, eddig annyi volt a legtöbb. Bízom benne, hogy én 60 körül fogok. Így március közepéhez közeledve már azért egy-két versenyen túl szóltak lenni a nyíregyházi dobóatléták, most viszont egyelőre még nem léptek dobókörbe. Miért alakult így? Ez így igaz. Egy kicsit az időjárás egy kicsit megtréfált bennünket. Ugye hosszú évek, évtizedek alatt nem volt ilyen kemény tél, mint most. Úgy gondoltuk, hogy most is így lesz, ezért kihagytuk a meleg égővé edzőtábort, és nem tudtunk olyan technikai szintre kerülni, hogy el tudjunk indulni a versenyeken. Milyen formában lehetnek mégis a versenyzők, hogy lehet lemérni egyáltalán? Fizikálisan sokkal előrébb tartunk, mint a hasonló időszakokban. Ugye köszönhető az annak, hogy nem tudtunk annyi dobást elvégezni, amit eddig megtettünk, ezért sokkal jobb fizikai állapotban vannak. Bízom benne, hogy ez majd a technikai felkészülés során is fog jelentkezni.
a hétvégén rendezik meg Spanyolországban a Dobó Európa Kupát, a nyíregyházi színeket Szikszai Róbert képviseli. Az előbbiek tükrében így milyen reményeken, milyen formában utazik? Egy jó közepes eredményt várok tőle, mert azt jelenti, hogy 60 méter körül eredményt várok tőle, hiszen a fizikai állapota ezt feltételezi. Igaz, mint mondottam, nem tudtunk annyi dobást elvégezni, amit szerettünk volna. Most így alakult, hát így fogjuk megpróbálni. Az Európa Kupa után csatlakozik hozzátok Káplár János is, és kint edzőtáboroztok majd Tenerife-n. Mit lehet bepótolni majd ott az itt elmaradt munkából? Ott már 27 fok körüli a napi hőmérséklet, és igazából nekünk ugye milyen kinti sportot érzünk, tehát ez nagyon fontos, hogy milyen hőmérsékletben történnek a dobások. Bepótolni nem tudjuk az egészet, de bízom benne, hogy előrébb tudunk lépni, és hamarabb kerülünk formába, mint ahogy ha itthon maradnánk. Elvesztette hazai veretlenségét a nyíregyházi kosársuli Farkasinszky Gyuláni együttese, a Vasas Akadémiától kapott ki 84-80-ra. Az utolsó percekben fegyelmezetlenek voltunk, nem igazán azt játszottuk, amit kértem. Védekezésnél ugyanúgy olyan hibákat vétettünk, és olyan eladott labdákat adtunk oda az ellenfélnek, amiből egyértelmű volt, hogy tehát ebben a végjátékban nem lehet ilyen hibákat véteni, tehát olyan helyzeteket vállaltunk el, ami nem kellett volna. Ugye ott, amikor át kellett volna passzolni a zónát, ott beletettük éppen a középen védekező játékos kezébe a labdát, tehát én úgy gondolom, hogy egyértelműen fegyelmezetlen volt a csapat. Körülbelül ez lett a vége. A 14 győzelmes szériánál mindig mondtad, hogy vékony jégen jár a csapat. Most ezzel a két vereséggel, a szegedi vereség és ezzel a Vasas ellítói vereséggel beszakadt ez a jég, vagy pedig nem történt semmi, csak két erősebb ellenféltől, jelen pillanatban erősebb ellenféltől kaptatok ki. És igazából, tehát nekünk is el kell gondolkoznunk ezen az egészen, tehát ugye látszik, hogy nem lehet csak ugye erre a párjátékosra építeni, tehát megpróbáltunk ugye most, hogy fiatalt és a pályára küldtünk, ugye mi, hogy rutintalanok, tehát ilyen szituációban nem nagyon játszottak, ebből következik ugye, hogy nem is úgy tudták megállni a helyüket, ahogy kellett volna, és ugye sajnos benne van az ugye, hogy a sérülések bejöhetnek, és amikor a sérülés van, akkor ugye kiesnek a kulcsjátékosok, minden valószínűleg szerint, hogyha a Vivian meg a Fekete Dóra játszik, akkor ez a mérkőzés megvan, hogy az egyik sérülés miatt nem játszott, a másik meg ugye elment egy olyan sitáborba, ami alapvetően nem lett volna kötelező, mert bármelyik évet teljesíthette volna, de úgy döntött, hogy ebbe az évbe megy, de ezzel sem tudok mit kezdeni, tehát ugye iskola, egyesület, csapat, ő éppen azt választotta, mert hogy most ment el az évfolyamára a sítáborba. De most ezért itt hagyott bennünket, hogy itt hagyta rengeteg kicsit, tudtuk jól ugye, hogy azért rutinos játékosok fognak lejönni, egész pályán ugyanúgy fegyelmezetlenek voltunk, tehát nem úgy passza mentünk, ahogy egész héten gyakoroltuk, ez van, tudomásul kell venni, én akkor is azt mondom, hogy őt kell építeni. Tragédia azért nem történt, hiszen a csapat biztosan bent van a felsőházban, tehát az első négy között végeztek, aztán majd következik néhány alapszakasz beli meccs után a rájátszás. Lehet, hogy ez a két kis pofon jókor is jött? Nem tudom, tehát én például nem úgy láttam a játékosokat, hogy egyiket másikat annyira megviselte volna. Kivéve ugye azt a két-három húzó embert, aki látszik, ugye, hogy ők azért egy kicsit kétségbe estek, hogy kikapott a csapat, mert ők mindent megpróbáltak megtenni annak érdekében, hogy nyerjünk. Én továbbra is azt mondom, hogy én valószínűleg most elkezdem építeni a következő év csapatát. Négy pontos győzelmet aratott a Vasas Akadémia nyíregyházi kosárcsúli otthonában. Minek köszönhető a siker, hiszen a hajrában vettétek át a vezetés, és sikerült négy pontos előnyre szerezni, amit meg is őriztetek. Igazából nekünk annyira nem fontos az eredmény. Természetesen, hogy szeretünk minden meccs nyerni, de inkább a gyerekek fejlődésbe, azért is indultunk be a ligába. A gyerekek, akik kevesebb játszik a ligába, ő kap picit több lehetőség most játszani be a ligába, és most tényleg mutatunk, hogy van széve a csapatban, amikor legfontosabb volt, a legfontosabb pillanatban volt mindig játékos, aki tud vállalni, és mondjuk zóna is jól működik egyik periódusban a végig. Szeretünk egy agresszív játék játszani, ami mutatunk is egész mérkőzésen letámadás, de néha megálltunk zónába, ami hozta a siker most ezen a mérkőzésen. Sajnálom a nyíregyházai csapat, mert tényleg tudom, hogy sok sérülés is van, meg beteg, meg sok siker is kívánok neki, egész év jó szereplés is volt, úgyhogy sok siker kívánok neki további. Milyen körülmények között dolgozik a Vasas Akadémia?
Hát aki volt ott a Vasaspasaréten, látják, hogy ez a nagyon szép körülmények van minden feltételek, ami lehet a gyerekek gyors fejlődésbe tenni. A ligában most nagyon szépen is szerepeltünk, de még egyszer mondtam, legfontosabb dolog nem az eredmény, nekünk mindig volt minél több fiatal játékos gyorsan fejlődni A csoportba, ha van lehetőség, Euroliga játékos is csinálunk. Úgyhogy ez a stratégia, ez a cél, sok egyéni munka folyik, meg a legkisebbik csoportban, a felnőtt csoportik van szisztéma, ami szerintem hozta is nem csak eredmény, hanem a gyerekek fejlődés is. Ugye te játszottál nyíregyházi férfi csapatban annak idején, ha jól tudom, most is van nyíregyházi játékos, konkrétan Sitkó Ernő lánya, Zsuzsárgól, aki jár Pasaréte, a Vasas az edzen, és talán elképzelhető, hogy jövőre lesz egy játékos, aki most még itt nyíregyházi színekben pattoltató, Pap Klaudia talán a Vasasban köt ki. Mit lehet erről tudni? Mi szeretünk, és igazából Sitkó lánya is nálunk, ami nagyon tehesség és jó gyerek, aki Fehérvárra jött, és mindig utazik. Nagyon örülök, mert ilyen játékos van hozzánk. Nem csak a Sitkó lánya van, hanem van pár régi kosaros Európa szintű játékos, magyar játékos, meg például Mészáros Zala is, meg a nálunk, úgyhogy igyekezünk dolgozni, rendesen dolgozni, igyekezünk minden mint a edzők neki a fejlődésbe, és ez remélem, hogy mindenki fog is megismerni, de eddigi eredmények is mutat ezt. A Pap Klaudia kapcsolatban szélesen látunk a Vasasba. Én szeretem, hogy Vasas felnőtt csapat, aki A-ligába játszik, szeretem, hogy magyar játékos alakult, és nem a külföldi hozunk. Ha már van ilyen szintű és ilyen minőségi játékos, mint például Pap Klaudia, én bízok benne, volt velem válogatottban, tudom, milyen ember, milyen játékos, úgyhogy minden van, ami lehet ő is fejlődni, meg mi is, de neki kell dönteni. Remélem, hogy jó döntés fog hozni. Szívesen látom a Vasasba, de még nem végleges ezt a dolog. De mondtam, ezt jövőre is terveztünk ilyen erős csapat, ami alul fogunk hozni megint a fiatal gyerek, és ha van lehetőség ilyen minőségi játékos, mondjuk idősebb, de ez Pap Klaudia, mondjuk fiatal játékos, de mondjuk ilyen játékossal erősíteni, magyar játékossal. És te milyen érzéseket élsz néha vissza Nyíregyházára? Hát minden jó, tényleg jó érzés, amikor jöttem, pont mondtam a lányoknak, hogy itt játszottam, meg a lányom is, a Tiana is itt kezdte, a Farkasinski Orsolya. Sok szép emlék marad nekünk is, tényleg jó érzés, és remélem, hogy tovább is ilyen jó érzés mindig fog, főleg ilyen győzelem után. Csak mondtam, tényleg sajnálom, mert pont a Nyíregyház ellen szereztünk ilyen győzelem, mert tudom, hogy is látom, hogy nagyon szeretek ezt a vereséget, de biztos vagyok, hogy további mérkőzésen Nyíregyháza is mutatni fog minden, ami eddig is bajnokságban mutat. Két érmet szerzett az év első világkupa versenyén Veres Amarilla. Az NVSC kerekesszékes vívónője Egerben párbajtő egyéniben győzött, kvad egyéniben pedig a második helyen végzett. A verseny előtt a várakozásaim azok mindig csak a sportteljesítményre vonatkoznak, tehát igazából nem érmeket, meg pontokat szoktam számolni előre, hanem ugye felkészülünk minden egyes ellenfélre külön-külön, és megpróbálom magamból kihozni a maximumot. Erre számítottam.
Lehet-e különbséget tenni a két érem között, kedves ebbe valamelyik? Nem, igazából az egész verseny ugye egységében volt egy nagyon-nagyon erős verseny a számomra, és nagyon örülök neki, hogy ez lett a vége. Mennyivel másabb hazai környezetben vívni, mint más országban, más városban? Igazából azt szoktam mondani, hogy nem nagyon számít, viszont most eljöttek barátok, meg a családom is el tudott jönni, úgyhogy én nagyon örültem neki, hogy volt egy kis szurkolótábor, és kicsit más, mert ugye segítők is magyarok, mindenki magyarul beszél, nagyon szeretek egyébként Egerben versenyezni, ez egy nagyon szép város. És mennyivel más most már paralimpiai érmesként elindulni egy-egy világkupa versenyen, vagy bármilyen versenyen? Erre közben nem szoktam gondolni igazából, mert a mezőny nagy része ugye ott volt a paralimpián is, tehát mindenkinek ez megadta ezt, ugyanezt a pluszt. Én nem gondolom, hogy ez bármiben befolyásolja a következő versenyeimet. Mindig csak a beletett munka számít, nem az előző eredmények. A párbajtőrés a kard közül élvez-e valamelyik prioritást? Nem. Rio előtt ugye nyilván a párbajtőrre fókuszáltunk, viszont most már egy szinten lesz mind a kettő, tehát mind a kettőre egyformán edzünk. Hogy néz ki a 2017-es esztendő, ugye két hónap már eltelt, de még nagyon az elején vagyunk, hogyan épül fel a versenyszezon? Lesznek világkupák a következő egy hónap múlva, március közepe vége felé. Utána még lesz egy pár világkupa, és a fő verseny idén az a világbajnokság lesz november végén, december elején. Mennyire tervezel előre, valamennyire fókuszban van-e már 2020, vagy pedig még csak az idei esztendő? Igazából ez az idén, meg még jövőre is minden verseny egy-egy lépcsőfok Tokió felé. Tehát most kezdjük el a menetelést, és majd a célunkat a Tokióban fogjuk elérni. Egy kard egyéni hatodik és egy párbajtű csapat ötödik helyet zártad az év első világkupa versenyét Egerben. Mennyire vagy elégedett, mennyire felel meg az elvárásainak ez a két helyezés? Elégedett vagyok ezzel a két helyezéssel, azért is, mert most indul a szezon tényleg, és azonnal a nyolcba kerülni, én nekem ez volt a célkitűzésem. Ezt el is értem egy hatodik helyen, kard egyénében, csapat párbajtőrben pedig egy ötödik hely is nagyon jónak mondható szerintem, ugyanis például a paralimpia az első hat csapat jut ki. Mekkora volt a mezőny, hogy kell elképzelni, hány versenyző indul egy-egy fegyvernemben? Ez változó, ilyen 20-30 környékén szokott mozogni, de inkább a 30 felé tennál, ez, vagy a fölött ez a létszám, mint karban, mint párbajtőrben, csapatban pedig 8-9-10 csapat szokott indulni. Ugye te tavaly váltottál kategóriát, mennyire kell még ismerkedned az ellenfelekkel? Épp ez az, hogy még ismerkedem az ellenfelekkel is, és a B kategóriás vívással is, ugyanis A kategóriában én azért két évet vívtam, ami nagyon sok pozitívumot adott, ugyanis sokat tanultam belőle, de ez a B kategória az én kategóriám, és jó helyre kerültem, és ezért is örülök annak, hogy tavaly sikerült ezt elérnem, hogy B kategóriába átkerüljek, és ezt bizonyítottam is azzal, hogy utána a harmadik világkupa versenyemen Varsóban egy bronzérmet sikerült szereznem tavaly. Van még több világkupa verseny ebben az évben, és ugye ősszel a világbajnokság az év fő versenye. Milyen célokat tűztél ki magad elé? Azt így előre még nem nagyon merném kijelenteni, hogy mit szeretnék. Mindenféleképpen 8-ba bejutni, utána 4-be, és ott pedig bármilyen lehet. Szóval szeretnék egy éremmel zárni azért évvégén a világbajnokságon. Remélem, hogy sikerül, és én ezen dolgozom, hogy sikerüljön. Veres Amarilla egy aranyéremmel és egy ezüstéremmel, Tarján István egy 5. és 6. helyezéssel zárta az egri világkupa versenyt. Mennyire vagy elégedett ezekkel az eredményekkel? Rendkívül mindenféleképpen, mind a két versenyző nagyon magas színvonalon versenyzett, és az eredményekben tükröződik is. Tarján István még előrébb fog tudni lépni, csak a versenyrutin az, ami még egy kicsit hiányzik, de időkérdése is, ott lesz ő is. Mennyire volt erős a mezőny ezen a világkupa versenyen? A szokásos, tehát aki itt volt, számított. Egyedül csak Kína nem volt itt, azt hozzá kell tenni, de ők ilyen hektikusak, tehát valamikor megjelennek, valamikor eltűnnek, most éppen eltűntek. Amarilla ugye az elmúlt évben szerzett egy paralimpiai bronzot, lehet-e érezni, hogy jobban tartanak egyetek tőle az ellenfelek, bár előtte sem volt már ismertem természetesen, hiszen voltak világ és Európa bajnoki érmei. Igen, egyértelműen ki lehet ezt jelenteni, tehát kivívta már magának a tekintét, és ami nagyon-nagyon jó dolog volt ezen a világkupán, hogy párbajtőrbe a döntő, tehát az aranyéremért, azzal vívott, azzal a Breussal, azzal az ukránnal, akitől a paralimpián ugye 6 piros lappal kapott ki, hát most revansot vett, ugye most nem voltak piros lapok, teljesen korrektül ment minden, és simán megverte. Mikor lesz a következő világkupa verseny? Március közepén lesz Pízában, Olaszországban.
Az elmúlt évben többször szervezel ide edzőtábor, tudtak itt készülni a saját versenyzőid mellett más versenyzők is, van-e erre az évre tervben hasonló? Tatára fogunk többször elmenni edzőtáborba válogatottal, az épekkel együtt szoktak gyakorolni, illetve a szatmárnémeti közös koprodukció az meg fog maradni, mert ugye nekünk nagyon közel van, nagyon jó a hozzáállás, és nagyon jó épp párbajtörvívók vannak oda át. Megszerezte az év első győzelmét a Nyíregyháza Spartakusz. Weber György együttese hazai pályán 1-0-ra győzte a Moson Magyaróvárt. Megmondom őszintén, erre is készültünk. Sajnos ugye az első két fordulóban nem jött be az a fajta játék, amit terveztünk, és nagyon rossz ilyet mondani, amire készültünk két hónapon keresztül. Be kellett lássam, hogy váltani kell, hogy elinduljunk. Nyilván vissza fogunk térni majd ahhoz a játékhoz, reményeim szerint, de most ezen a mérkőzésen is azt hiszem, hogy most még a két idegenbe következő bajnokinkon is a célra vezető és talán a sikerhez vezető út ez lesz, hogy egy harcias, nagyon agresszívan, egy kicsit mélyebben védekező csapat, ebből pedig kell jöjjön a játék. Itt úgy gondolom az 1-0-ás győzelmünknek a gól után volt egy 15 perc, ahol látszott, hogy egy kicsit átszakadt valami lélektani gát, és ott elég jó támadásokat vezettünk, nem tudtuk bebiztosítani az eredményt, hogy nyugodtabbak legyünk, a végén volt azért egy kis izgalom, de a csapat kibrusztolta a győzelmet, úgyhogy tulajdonképpen ezt várom most a hétvégi Siófok meccsen is, nyilván sokkal jobb játékkal, de az alap az, hogy most brusztolnunk kell egyelőre. Azt szokták mondani, hogy az őszi kezdéskor, majd a tavaszi kezdéskor, amíg nincs pont egy csapat neve mellett, addig van egy kis gyűlös a játékosokban az edzőben, most már könnyebb lesz? Így van, én még hozzátenném, ugye nekem mindig sokat hivatkozok régi nagy elődökre, ezek a 10-es határ, ugye 29 ponton áll, most átléptük ugye a 30-as határt, sokkal könnyebb lesz, biztos vagyok benne, hogy mondom, a játékosokon látszik, hogy történt valami pozitívum, tehát a kisugárzásukból, de ugyanolyan alázattal kell belevessük magunkat a Siófok mérkőzésbe alapból, és mondom, én abban vagyok biztos, hogy ha ezt megtesszük, és stabilak vagyunk, akkor vissza fog jönni az a fajta játék, amit tulajdonképpen az elejétől terveztünk, de ehhez most ezeket a lépcsőfokokat meg kell járjuk. Ez a még messze nem ideális időjárás mennyire nehezíti meg az edző és a játékosok dolgát? Engem most már kifejezetten idegesít ez a dolog, hogy össze-vissza edzünk, szóval nyilván egy kívülálló azt mondja, hogy mit panaszkodnak, de azért nagyon nehéz, hogy autókkal bóklászunk, egyik pálya, másik pálya, egyik pillanatban még nem tudjuk, tehát ma is módosult a programunk, tehát azért ez nehézséget okoz, arról nem is beszélve, hogy ez a talaj azért nem teszi lehetővé azt a fajta gyakorlást, ami nekünk most nagyon fontos lenne, de nagyon bízom benne, hogy ez a hét, ha most már el is megy, a jövő héttől azért normális és ideálisabb körülmények közt tudunk készülni, de az fontos, hogy legalább füvön vagyunk, mert a múlt heti mérkőzés is úgy kezdtük el a második fordulót, hogy nem volt harmadikat, bocsánat, hogy nem edzettünk füvön, csak műfüvön, más, teljesen más, most már füvön edzünk, nem a legjobb minőségén ugyan, de fű, úgyhogy megpróbálunk alkalmazkodni a körülményekhez. Nagyon harcos, küzdelmes meccsen szerezte meg első tavaszi győzelmét. Az Fali, milyen volt belülről a mérkőzés? Tudtuk, hogy egy nehéz mérkőzés elé nézünk, de úgy gondoltuk, hogy ha oda teszünk magunkat, ez működni fog, és ez így is lett szerencsére. Úgy gondolom, hogy olyan mérkőzést nyertünk meg, amire számítottunk. Abban szereztük a gólt, amit egész héten gyakoroltunk, felpassz, visszapassz, és az induló, és abból lett a 11-es, úgyhogy nagyon örülök, hogy így alakult ez a mérkőzés. Milyenek az eddigi nyíregyházi benyomásait, hiszen nemrég vagy együtt a csapattal? Nagyon jók a csapattársak, nagyon jó a vezetőség is, az edzések is nagyon jó, úgyhogy örülök, hogy ide igazoltam. Szeretnénk tovább így folytatni, ahogy az utolsó mérkőzést befejeztük, és úgy hiszem, hogy ezt tudjuk folytatni. Magadtól mit vársz, ha már teljesen beilleszkedsz a csapatba? Én nem is magamtól, a csapattól várom el, hogy a célkitűzés az meglegyen. Azért dolgozunk mindnyájan, és személy szerint én is a minél jobb teljesítményre próbálom magam sarkalni, hogy a csapat használja legyek minél jobban. Ennyi fért a mai Sportszeletben. Köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra!